A Bánki Donát iskola oktatóját választották idén a digitális oktatás nagykövetének. Ez egy szakmai díj, amelyet az Informatikai Vállalkozások Szövetsége oszt ki minden évben. Zsigó Zsolt jelenlegi munkahelyén 30 éve tanít matematikát, fizikát és informatikát. A digitális és gyakorlatorientált oktatással kapcsolatos tapasztalatairól 35 perc című műsorunkban beszélt. Azt mondta, ahogy a szakképzésben, úgy a Bánkiban is sok a kreatív, saját ötletekkel rendelkező tanuló. Ők sok esetben már maguktól keresnek megoldásokat a problémákra. Többféleképpen születnek ötletek, van, amikor csak problémát keresünk, mert szerintem időnként a probléma jó felvetése is elég, mert utána akkor már arra lehet találni megoldást. Illetve, hogyha hozzák az ötletet, akkor is van egy ilyen kvázi belső szűrő, például megnézzük, hogy lehet-e már kapni az eBay-en. Mert ha ezt már lehet kapni, akkor másképpen gondoljuk át, mert akkor lehet, hogy valami olyan pluszt, olyan hozzáadott értéket kell még hozzátennünk, vagy mondjuk olcsóbban előállítani, amivel ez piacképes termék lehet. Mindig ez a cél, hogy piaci termék legyen. Ennek nem kell feltétlenül kézzel foghatónak lennie, lehet ez egy tanulmány vagy egy kis film is. Ehhez persze szakmai támogatókra, szakértőkre is szükség van, akár csak céges kapcsolatokra és a megvalósításhoz szükséges pályázatokra, forrásokra. Az iskolában több diák ötletéből lett már kész termék vagy prototípus, az egyik ilyet be is mutatta a műsorban kitalálója. Ez egy segítőkéz, sztrókos betegeknek való ilyen gyógytornász, hogy nagyon kevés van, ezért tud rajtuk segíteni gyógytornász felügyeletével általában. Ezt ketten készítettük csapattársammal, Priel Gáborral. Ő volt a csapatban úgymond a generalista, én pedig a specialista. Az ilyen ötletek megvalósulását segíti az intézményben működő Bánki Hub, mint középiskolai innovációs ökoszisztéma, innovációs csomópont, ahogy a középiskolai startup versenyek is, amelyeken sikeresen szokott szerepelni a Bánki. A pedagógust az oktatásban tapasztalható és szükséges változásokról is kérdeztük. Úgy véli, a számonkérés hagyományos elvei helyett együttműködésre kellene biztatni a gyerekeket. Hiszen teljesen másfajta skillekre van szükség egy mai munkahelyen. Ott nem azt várják el, hogy magunkba dolgozzunk és nem utassuk meg a másiknak, hanem működjünk együtt. Igaz? Azt várják, hogy találjuk meg a megoldást minden áron. És akkor, hogy szerintem egy mérnök is lehet, hogy úgy kezd hozzá egy problémához, hogy megnézi, hogy van-e már hasonló megoldás valahol. És akkor azt a megoldást, ha ő tudja adaptálni könnyedén, akkor nyert ügye van. Zsigó Zsolt hozzátette, a cégek elvárása is megváltoztak az elmúlt időben.